Jótékonysági focitornát rendeztek október 23-án a Nyíregyházi Városi Stadionban. A műfüves nagypályán 4 kispályát alakítottak ki a szervezők, ezeken rúgták a labdát némileg speciális körülmények között a csapatok. A névadó Szokka Hungary az országban 11 megyében szervez kispályás bajnokságokat, hamarosan Szabolcs-Szatmár-Bereg megye is csatlakozik a sorozathoz. A legszembetűnő beltér és a megszokott kispályás körülményekhez képest a kapu mérete volt. A kapu az 4 méterszer 2 méteres, a 3x2 helyett. Gyakorlatilag az International Soccer Federation-nek, egy nemzetközi világszervezetnek vagyunk a tagjai, és ott gyakorlatilag a Szokka szabályai szerint 4x2-es kapu. Amit még azért kiemelnék különbségként, itt Magyarországon újdonság a kispályához képest, hogy egy egyenes kieséses szakaszban büntetők helyett itt félpályáról rávezetés van a kapura. Ami első körben a játékosok részéről azért okozott meglepetést, viszont nézőbarát nagyon, bárhol egy tornánkon, itt is reméljük délután majd lesz erre lehetőség, meg lehet nézni majd a nézőket, szurkolókat, biztos, hogy a pálya körül tömeg lesz. A tornán 33 csapat lépett pályára. Többségük Nyíregyházáról és környékéről érkezett, de volt Pest megyei együttes is a mezőnyben. Mi is meglepődtünk azon, hogy 2 hét alatt sikerült eredetileg 24-ben gondolkodtunk, utána felmentünk 32-re, és még így is egy csapat utólag nevezett, de elfogadtuk a nevezését, mert úgy gondoljuk, hogy ilyen MS cél érdekében hagyni kell, hogy jöjjenek futballozni, és jöttek is futballozni az emberek. A Beteg Gyermekekért Alapítvány, a dr. Dicső Ferenc elnök által bejegyzett alapítvány nyert játszanak a csapatok. Büszkén mondhatom, hogy a csapatok nevezési díjából több mint 600 000 forint gyűlt össze, és még a többi adomány nem tudjuk, amit utaltak a számlájukra. Az egész napos rendezvényen 68 mérkőzésen 407 gól született. A tornát végül a Pest megyéből érkezett Kartali csapat nyerte a napkori kispályások előtt. A harmadik helyet a nyíregyházi Headband Kft. Együttese szerezte meg. A gólkirály, a Kartali, Gereben is Norbert lett, a legjobb kapusnak a headbendes Hegyes Benyámint, a legjobb játékosnak pedig a kispályásokat erősítő Magyar Márkot választották meg a szakemberek.